Az igazi menzarémálom. Gyerekként a suliba inkább kifordultam az ebédlőből, majd találkoztam ezzel a recepttel, és minden megváltozott. Elmondom neked, de most nagyon fontos, hogy pontosan tartsd be az anyaghányadot. Pár milliliteren vagy grammon is elcsúszhatsz. Kapros tökfőzelék házi fasírtal. Sertészsírral lepirítottam a hagymát, majd hozzáadtam a gyalulttököt. A precíziós mérlegkanállal kimértem 20 g sót és 20 ml 10%-os ecetet. Az utóbbira azért van szükség ilyen korai fázisba, hogy segítsen megőrizni a zöldség textúráját. Magyarul ne följön az egész. Ezen kívül 3 g kaprot és 1 g fehér borsot adtam még hozzá, elkevertem, majd felöntöttem pontosan 1 liter vízzel. Amíg a főzeléken puhult, elkészítettem a tejfölös habarást, amihez kimértem 60 g lisztet és 100 ml tejet. Ezt csomómentesre könnyedén kikevertem, majd hozzáadtam 300 g tejfölt. Ha betartod ezt a sorrendet, sokkal könnyebb simára keverni a habarásod. Ekkor már kb. A tök is ideálisra puhult, szóval hőkeegyenlítéssel hozzáadjuk a főzelékhez. Folyamatosan kevergetem, majd kiforralom belőle a lisztet, utóízesítem 5 g sóval és 45 g cukorral. Ezen a ponton kóstoljunk, és mindenki állítsa be saját magához mérten az ecettel a savasságot. Én itt még 10 ml tettem bele. Az édes-savas harmónia adja meg a kulcsát ennek a receptnek. Sokféle variációja van, nekem ez az egyetlen, ami íz lett. Jóféle magyaros fasírtot készítettem hozzá, aminek a pontos menetéről a következő videóban térek ki. Maga a főzelék állaga szerintem ideális lett. Nem áll meg benne a kanál, de nem is folyik, mint egy leves. Még volt a fagyasztóban saját nevelésből sertéstarjánk, gondoltam abból darálok fasírtnak valót. Mondjuk marhapörivel se lenne utolsó. Te szereted ezt a menzarémet? Ha igen, hogyan készíted?